Ennek? Jézusom! Itt van! Anomali! Sziasztok srácok, ebben a mai videóban Animal Hospitálozni fogunk. Itt lesz velem Marci. Sziasztok! De lila fejed amúgy. Tudom. Ugye milyen szép? Wait for visitors. Mindjárt mehet. Ja, várja. Nem látok semmit. Szóval, így. Én látok. Jó, jön az első, hogy csináljam meg? Vagy te csinálod? Megyek. Aha, én csinálom. Szia! Felveszem a kávét. De szép vagy. Amúgy, na, Azt a csináljad. Jézusom, ez eléggé para. Ez. Aha. Hát nézd Mi meg az az a- arcát. Ez a sárga fót jobb oldalt. Sárga folt. Aha. Talk. Plusz egy Tehát csekkeri. rúgnak. Majd te Jövök az egyik. megcsinálod. Aha. Megvárom, még jön az első. Hát ez jó fehér amúgy, fehérke. Itt van fehérke. Aki a pilóta. Na be is jöttél. DNS. Már a DNS-et tisztítom. Belerakom a mikróba. Milyen mikróba? Hát megsütöm a DNS-ét a mikróba. Nem mit sütni csinálok? kell. Még itt a gépen feldolgozom, hogy mi baja van. És fáj a foga. Azt hiszem. Foga? Nem fejfájás vagy nem? Az Tudom. medikine. Nem? Nem, herbs. Herbs? Nem. Fáj a hasa. Akkor nem a hasa fáj. Az fogfájás lesz. Ez. Hát csináljad a fehérkét. Jó, csinálom a fehérkét, aki a pilóta. Felveszem a DNS-ét. Bekombáljuk. Szia! Mit lesel? Szia! Semmi. Nézem, hogy dolgozol. Driedejes. De ne nyisd már rám az ajtót. Benn maradt egyedül, látod? Na már jön az eszeveszett doktor bácsi. Aha. Egybe mentek a izével. Nem baj. Meg én is. Őt is meg kell vizsgálni? Nem. Ő a doktor. Mi vagyunk a izék, az újak. I'm Dr. Új Harlow. dolgozó. Ő Igen, Dr. ő- Harlow. Végre, Ő? valaki jó. Ő itt Dr. Holló, igaz? Hol jó? Még nagyjából. Ó, kamerák! Most már mehet meg Megnyitotta a a kamerák. kamerákat. Nézd már meg. Mindjárt És megnézem. tényleg működik. Ablaktörős jön. Ne jöjjön ablaktörős. De hogy nem, mindjárt kitöri az ablakot. Ez micsoda? Ez patián. Szerintem be kell engedni. Nézzük meg a kamerát. Eléggé rezegy, kamerán nincs semmi baja. Nézzük meg fotót. Majd megnézem, hagyjad. Igazából te is megnézheted már a videóban. Igazából semmi baja nincs. Várjál, a fotót nem lehet megnézni a kamerán? Nézzük meg. Megnézem. Jó, én nem Nincs bírom. semmi baja. Én beengedtem. Jó. Megcsinálom. Én is jövök. Nem kell, majd én. Megint egy olyan lyukas személyen. Ott ül valaki a széken. Mit beszél? Oda megy? Ilyen Nézzük már meg, Azt hogyha mondja, valami odaadom a hangos van. kávét neki, akkor mi történik? Odaadom neki a kávét. Elküldtem az ablaktörést. Oda akartam neki adni a kávét. De most vitted el a kávémat? Aha. Hát de jó vagy, nekem kellett volna. Ő jó, várjál. Megnézzük Várjál, a kamerán. kamerán. Jó a kamerán.
Csak eléggé fejrezgése van. Mindennyi van itt. Mindennyi is van. Remélem nem lesz ez semmilyen bajú. Meggyógyítottad a másik hülyét? Az még Nem, nem. hozzá se kezdtél még. Én akarom. Hadd csinálj. Most már mindegy. De a Nem. másikat. Megyek. Hát, hogyha most remeg, akkor megnézzük, hogy legközelebb akkor inkább nem engedünk be ilyet. Pattanásos, lyukas személy, és még remeg is, aztán ez volt az. Másik meg csak remeg, szóval. Van valami fekete szörny. Mondjál neki szerintem valamit. Kávét. Várjál, Persze. neki adjam. Odaadtam neki egy ilyet, hogy... Belementem egy kezemmel, belementem egy maple sziruppal. Maple. Mi? Valaki rituálozik a Room 2-ben. Itt Hülye van. vagy? Ki csinál szellemeket? Menj már innen, mit csinálsz? Várjál, majd én megcsinálom. Nagyon sokat visz le. Várjál, menj innen. Már mindegy, most már csinálom. Airdroppozni Jó. kellett. Leállítottam. Jó. Nem tudom. A másikat csinálom addig. Felszedtem az airdropot. Mi baja van? Lós. Kanadian, na? Maple szirup és maple. Akkor vigyed. Kettőt is. De ez az ember jó volt, a fekete szemű az jó. Volt. Jó volt a fekete szemű. Tényleg? Igen. Tényleg, de akkor miért lett rituálos? Hát nem tudom. Na a következő kávé az enyém, mindjárt meghalok. 28%, hát az elején nem csak lenne egy jó. kávém van. Nem lenne jó az Eléggé elején. nagy fejrezgése van. Ennek? Hát nézem a képeret. Jó. Kamerán Na, jó. Kamerán jó. ja, akkor elvileg ő is jó. De eléggé nagy fejrezgése van. Hát az nem baj. Az előzőnek is az volt. És ez is jó volt, látod? Az egyes nem egy Valamit jó. mondogat. Csináld meg az egyest. De Hát ez ez úgy, a- ennek meg nyuszi füle, nyuszi farka van. Azt mondja, creepy ez a hely. Ennyi farka van, valami gömb van a seggén. Nem baj. Meg tudod javítani, gondolom. Remélem, hogy ez már nem lesz olyan. Már van Felveszek kávé, azért persze. egy ilyen airdropot. Szemcseppet felszedtem. Nem jönnek többen, jó nem? Nem jönnek többen. EV drops. Jó, felszedem, EV drop. És az mit tud? Én itt maradok. De jó, Na persze. Pont mindkettő. mellettem. Szemcseppel leoltottam, úgyhogy nem sebződtem. Azt úgy kell? Hát nem tudom, én nem sebződtem. Most nem jön senki. Van még valahol valaki? Most szenitízünk. Megnézem, hogy van még valahol valaki. Nem jön már senki elvileg. Csak ki kell mennie? Aha, Már jön a doktor bácsi. ha jön doktor. Már várom. A pultnál. Zárd be az ajtót, mert mi ránk Ő valaki. remélem jó lesz. Ezt miért nem kell megvizsgálni? Hát mert ez a doktorunk. Valamit felnyit. Ó, a A boltot. Boltot. Így hívt. Minden De úgy bolt. Csoki, hogy vegyem meg? Megyek. Mennyi Csoki pénzünk bácsi, van? nekem megvan. Várj, akkor a kompjúter, nekem ezt kell, én gyűjtök erre. Köszi. Jó, ezt vedd meg, ezt a bal oldalit, hogy nem bírod? Nem. Én ezt vettem meg. Plusz 60-at írt. Jó, akkor te mész Tényleg műteni? plusz 20-at adott. Jó, akkor én csinálom ezeket, te meg mész műteni, oké? Jó, műtöm. És ne engedj be olyat, ami rossz. Esetleg nem már fogom. lehet, hogy kettőt is beengedtünk. Hát jó, aha. csak kéne a journalba nekem, mert nekem nincsen Az meg egy ablakon darab. kívül is meg tudom csinálni. Hát igen.
A boltban még van egy kompjúter, meg egy Majd a room kettőre. extra check-in window. Jó napot! Neked pára. Egyél csokit! Egyél! Hogyha jól esik. Kamera jó. Nem tudom, nem. Gyere ide. Hallod, rám csukódott volna az ajtó erre, meg így át tudtam menni rajta. Fotó jó. Fotó jó. Jó a fotó. Drill teljes lósugár. Akkor kell neki egy Na. visitor pointed. Na, Ja, vigyázz, összeesett. ne hozzába kérlek. Ne dob ki őt. Vissza. Vissza. Akkor Miért dobnom ki? mi kell? Akkor maple szirup? Szirupot kell neki vinni. Ami finom. A lóvesugárra. Meg ott is van a szemcseppe. Megyek. Egy kis fotó. Még már itt Semmi. vannak. Tudom, azt csinálom, hagyjad. Te csináljad a következőt, van még egy. Már készen. Nem, még szerintem egy nincs kész. Van még egy, nem? Senki ne legyen éhes, ja de? Igen, a hármas volt. Egy maci. Egy ilyen zöld. Kicsit csúnya. Itt van Zöld maci az nem illik. Berni, itt van. Ó, kávét kér, hát most Az hittem nekem megkapom, van. nem kapod. Nekem van egy Igen? kevés. Jó, adjál már neki egyet. Odaadom. Köszi. Delicious, azt írta. Szóval finom volt, neki egészséges. A kávé Igen. neki egészséges. Mi kell neked, herbs? Na most hazament. Növények. Tessék, egyed meg. A hatosba ment? Mentél a hatosba? Hatosba? Megyek a hatosba. Jó. De én majd Sárga. csinálom azokat a nyomkodósat. Sárga. Majd én adom neki a gyógyszert, jó? Jó. Oké. Jó. Akkor te csináljad, én meg megyek. Vissza. Ott még egy pár Bezártad ilyen. rám az ajtót. Nem. Van Jó, tűzoltónk. Jó, a kamerába. A fotót nem néztem. Thank you, doktor. Szívesen. Jó. Szóval neki ez kell, és akkor vigyük is oda neki. Hetesbe Melyikbe megy. ment? Mi? Ötös? Hetes. Hetes. Jó, akkor mentem is. Itt volt egy kaméleon farkú. Kameleon? Az akkor nem tudom, mert ennek nincs farka. De a kaméleon farkút már megcsináltad, és jó volt. Ja? Itt van valami fekete. Fekete? Kamerán fekete? Na. Rendesen nyuszi. Mi ez? Hogy kell dobogtatni a szívét? Nem tudom, de az ötösben megy. Ezt te megcsinálom. 86, 100, 90, 99 és 100. Te meg vagy itt a hetesbe? Aha. Ezt csinálod, jó? Én megyek az ötösbe akkor. Van egy Vegyük is koroltó. fel. Flu. Jó, ez Az a igen. szirup. Adjad a szirupot. Az ki? Fekete? Kisegér, de cuki. Igen. Megyek a hetesbe ugye meggyógyítani.
Az igen. Ütődése van, lázas, meg dehidratált. Minden kell neki. 50 IV drops. Patience Streeted? Az meg micsoda? Hát, 50 Patience Streeted, azt mondja. hát akit még szerintem megvannak Jézusom, a mennyi jobbik. baja van ennek. Én már hozom, az összeset hozom. Kész. Megint jön a doki. Felszedem a kávét. Nekem kéne a kávé. Neked hány százalékon vagy? 97. Hát de jó vagy. Jó, nem. 49. 49, van itt egy csoki. Tessék, edd meg. Hát de nem tudom Plusz 20 megenni. ad. Várjál, Tudom. hogy kell kidobni? Mert valahogy ki szokta dobni. Nem, a delete, a backspace, nem? Nem bíred kidobni? Köszi. Azt elviszi a 10-ért. Hát de jó. Az sokkoló. Már a shop az kinyílik ilyenkor? Minden nap. Jó, jó. Igen. Gyere. The shop is open. Haha, én Tudsz voltam venni be. sokkolót. De én nem azt veszek, én upgrade-et Egy veszek. kötője, 3 coin. Az nem kell. Sokkoló. Nem bírom. Megvegyem. Ne, inkább gyűjtsi. Sokkoló az ingyen is van, azt ne Jó, vedd meg inkább igen, szerintem. mondjuk. Hogy néz ki? Ó, ezt megcsinálom. Kell oda. Hagyjad, csinálom. Kamerán jó. Te menjél csinálni a vendégeket. I got room 5. Room 5! Megyek, Menjél. jön tűzoltóval. Igen. Csak nehogy elájuljon a tűzben. Miért az 5-ösbe megy? Aha. Miért nem? Ez a hülye, ez a kamerán így össze-vissza van a teste. Fúj. Mi, hagyném? Rázd már meg, van egy kis problémája. Jézusom! Hát igen, Szét van nyílva a szája. hát jó volt. Menjél innen. Köszönjük a részvételt. Kávés jön. Az igen. Megittam. Ja, nagyon ügyes vagy. Hello friend, can I get another coffee? Jó, odaadom neki. Ez mi? Elvetted. Miért van itt a másik oldalon még egy? Beengedjem. De nem, majd én megcsom, hagyjad békén, majd ezt csinálom. Kamerán? Hogy néz ki kamerán? Hát nézd meg, nem tudom. Ide figyelj. Jó a kamerám? Nem. De jó. Ide figyelj. Erre figyelj. Nekem nem. Ez jó. Nem, mert erre figyelj. Hát de attól Arra. szerintem jó. Hát hadd figyeljen, több is. Majdnem mindegyik figyelt nekem is. A kávét Jó, azt meg. odaadom neki. Max megharap. Hát mit csináljak? Ja, de még nem treateltem meg a patientet. Mit csináljad? Én meg a kávét ennek a szerencsétlennek odadobom. Jó. 5-öt is elég odaadni neki? Hanyas bemegy. Rám Oda. figyelj. You are the best. Adom oda neki a kávét. Én kapom közben itt a nagyon itt a achievementeket érte. Jó, herb. Hol is van növények. Mi volt? Ez. Nekem ilyen sweet case-t akar ideadni. Köszi. Don't open. Don't open felirat. Az jó? Jó? You Ne are the best. történjen semmi. Jó, elvettem tőle. Megcsinálom ezt a patientet. Amit Képen jó. beengedtünk. Éppen jó. Mit kell? Ez a kettő kell. Maple syrup, és akkor ilyen medkit. Here we go. Bezárjuk az ajtót. Mi volt az? Ott volt. Valami átváltozott. Tényleg. Valami Igen. elváltozott? Igen. Itt van.
Jaj. Felmentem. Valahol volt egy karter. Táncolj! Úristen. Gyere már. Nézd majd, de táncolj! Jó, maradhat inkább, jó, várjál. Mindjárt megsokkolom, mert nekem kell az eredmény. Táncolj! Csak nem itt nem menjenek a hagynak room ő- 2-be. Oké. Lementem. Maradj ott, mindjárt sokkolom. Itt vagyok. Sokkolom. Hol van? Itt van. Nem tudom. Sokkold meg, kérlek. Miért nem bírtam Ütöttem. megsokkolni? Mert túl közel voltál hozzá. És hogy kell sokkolni? Hát lenyomod a gombot. Hát lenyomsz egy baltiket. Egy 18%-a, nem mondom is sok. Nyugi, nekem van ilyen 84%, úgyhogy jött a valami ilyen. Most ez jó. Ezek jó. Kettőre kell menni. Nem tudom, mi ne rak ki, mert az egyiket megnéz. Jó, de most már jó. Ja jó. tényleg, mert itt van a feje, tényleg rám néz. És tényleg ide néz, annak ne add oda, annak ne add oda. De az Ez jó. rossz volt, nem, a Nem, az nyuszi az jó. rossz volt. De az Ide jó. nézett a kamerába. Hát jó van, de a többi is ide nézett. Hát de az meg rossz. Ez hova megy? Ez látogatni. Jött a kisegér megint. You are a good guy, hát tudom. Eddig is az voltam. Retyú. Ó, olyan az a neve, hogy Retyú. Mi? My advice, don't trust anyone here. Senkiben sem bíz meg. Azt mondja. Ma megint beteg lettem, hogy a kisegér. Megint jön. Tegnap volt nálam, és ma megint jött, visszajött. Jó, az a kisegér jó. Ő pedig... Ő is jó. Hát. Printelem, már nyomtatom is. Mehetsz haza. Mi? Mehetsz befelé. Igen? Rám. Mert? Valamit megkaptam, de fogtam egy medkitet a kezembe, és nem sebződtem. Azt írta, hogy rám. Touched Mennyit? by entity. És ez mi volt? Valami füst. Már csak az kell. Hát biztos. Az 1-esben is vannak, mindenhol vannak, a 8-asban is van, a 7-esben Ne, is azt van. te csináld inkább. Valaki ide szar. Itt valaki áll. Beengedted ide állni az 1-esbe? Igen, De beállt. mert vizitőr, ő csak látogatni jött. Ja. Ó, de jó nézel ki te. Egyelőre jó. Jézusom, mennyi dolog kell neki. Emlékszek, hogy mi kellett. Ennek. Nem tudom, meg kéne sokkolni, vagy nem. Anomali. Igen? Megyek sokkolni, megyek No. sokkolni. Nem knopkolom inkább. Oké. És pont a látogató volt. Nem. Az elment a látogató. Hogy néz ki? Ne engedd be! De nem enged, hagyjad már. Nézd már milyen az arca. Igen, de lehet, hogy jó volt. Ide nézett. Hát de Oké, nem igen. látod, mekkora arca volt. De a képen rossz volt. Azért nem engedtem be. Jön. Ez. Jön Barney? Van izéd? Ja, várjál. Igen? Miért én vagyok? Rendje. De akkor kezd Jó. ide. Ja, kell neki kávé, ha megint. Mi? Jó, várom. Akkor vársz egy kicsit. Na küld el. Tudom. Megvárom, addig lesz. De jó Nem amúgy. lehet adni neki. Még. Na de jó, el kell küldeni. Mit? Ezt a majmot itt. Sokkold meg. Hát megsokkolom. Üsd agyon. Jézus.
Jézusom. Össze. Ott jön! Parciálisan fajod. Csináljad. Várjál! Tessék, egyből jó lett. Oké. Rezeg a lámpa. Hát itt a sokkoló eléggé lassan tölt vissza. Hú, te, Nagyon 23%. nagyon jó amúgy. Nagyon lovas Remélem, vagyok. hogy a végéig jó lesz ő. Hallod, menj a 7-esben, meg a 8-asban. De te is gyere azért segíteni. Hova? Hát trítelni. Itt De van. most még jönnek. Hát addig, ameddig nem csinálom meg. Meg ez a hülye kávét kér. De az nem csinál semmit. Az csak Hova kávét mentél? kér. 7-esbe? 7-esbe mentél? Akkor megyek a 8-asba. Mit kell csinálni? Nyomkodom a izét. Ilyen halál. 1-5 másodperc, haló. Kell neki IV drop. Valaki ilyen hangot adott ki, ahol meghal. Transplant, az mi? Ja, ez. Készen van. Kell neki Nem orvon, látom szívvágom, vagy mi? Most látom. Antibiotikum kell. Meg minden. Jó, akkor Most már tudom, hogy a brusiás az izé kell neki. Medkit. Antibiotikum. Completed the Itt van surgery. Rom. Itt van Rom. Megműtöttem a fiút. Megmutattad? Meg. Te cuki! Elküldted bármit? Nem. Elment magától. Ja, nem akart várakozni. Ne idd meg! De meg kell, mert nem, 38%-on vagyok, hát mindjárt meghalok. Nekem meg volt egy csokim. Még van egy izénk, még van egy a Csináld 3-as. 3-as. Csináld meg. Miért? Most meg azt mondja, hogy csináljam meg, azt csinálja helyettem, akkor csinál. Te csinál, csak nézd meg. Na. Szóval meg kell csinálnod. Te. Fel tudsz ugrani az ajtó tetejére. Csináljad, már addig nem jön a doktor. Csinálom. Ja, már vagnál a kezem. Össze-vissza beszélek, már mindegy. Én várom. Majdnem odaadtam neki a csokimat. De nem Itt értem, van a hogy doktor. miért futsz? Ez hülye. Mi van? Ja, rohant az anomaliataktól. Oh! Ó, Hot people died and I'm more hurt. jó, ide beállok, jó? És megnézem, hogy ki. Agyonverem az anomalit, aki jön. Ide beállok ide a sarokba. Jó, megsokkolod? Hát meg. Taser is ready. Ami ide néz. Menj a 6-osba. Van rossz? Nem. Nincs. Menj Te a is 6-osba. gyere. Nem, én megyek a 2-esbe, mert itt haldoklik valaki. Igen, itt is. Menj a 6-osba, és csináld a 6-os. Itt. Jó, megyek a 7-esbe. Ja, nálad van, akkor csináld meg a 7-est. Melyik is volt? 7-esben tűz van. Ez volt, hogyha jól tudom, akkor ez volt az. Nyomkodjon. Az 2, ezt nem tudjuk 3 bírni. dolog. Termo. Mi? Ma megint stalker, hát mi ez a stalker? Talán itt beáll a pofámba. Mi ez? Hallod, tűz? Hát igen, erről beszéltem, hogy a 7-est olvasd el. Na, mindjárt meghalok. Ó, hát. 0%. Csinálom a 6-os, csinálom a 6-os. Melyik? Még föl. Csinálom. Ja, csinálod. Én csinálom ezt.
Mi ez a slime? Hozok valamit, hogy feltakarítsak. Feltakarítom gyorsabban. Jó, az megvan. Na jöjjön! Olyan Nagyon is gyorsnak nálok. kell lennem, mert Ja, ez hetes. holdoklik. Organ, tessék. Medikine. Na, megcsináltam a hetes. Nagyon sietni kell. Scalpel. Tudtam, hogy ez fog jönni. Sietni kell. Ja, hogy ezt kell berakni. 2 kés is. Ha? Ja, szívezni kell, ha? 5-ös. Kész. Dobogéren szívezni. Készen van. Ha rányomok a halálfejre, akkor mi lesz? Meghal. Igen? Mhm. Csak egyszer kell rányomni? Hol vannak még patientek? Jaj, itt van egy. Én csinálom. Én csinálom ezt. Na, kiszáradt szemek. Nagyon jó. Meghaltam. Mitől? Megevett egy anomália. Mi történt? Meghaltál. Igen. 49 Robux. Hát, most nincs. Hát. Sajnos. Meghaltál. Én szerintem spectatellek téged. Ja, engem kidobott a lobbyba. Köszönjük, hogy megnéztétek ezt a videót. Sziasztok! Sziasztok!